1984-ben Los Angeles városa rendezte, és az 1984-es nyári játékok pára téli játékokból egy Szarajevó nevű kedves város volt a szomszédban, akkor még létezett egy olyan ország, hogy tudjuk meg, hogy Jugoszlávia, Szarajevó. A nyári játékoknak egyetlen pályázat rendezője volt Los Angeles. Ez az olimpiai játékok abszolút végülmény. Amit látják, ez egy folyamat. 72-ben terrorbelégetek sportolók ellen, 76-ban afrikai bolygót, 80-ban nyugati országok bolygótja Moszkvában, és 84 Los Angeles volt a keleti országok. A keleti országok bojkottja konkrétan a következő jelenti. Mivel a szociális történelem nem tanítják a iskolában, nem vett részt az olimpiában, a Szovjetunió, NDK, Magyarország, Lengyelország, tehát Szub, NDK, Lengyelország, Magyarország, Csehország, Bulgária. Valamint Albánia, Koreai és Kuba. De egy nagyon jó kérdés. Jobb, mint gondolnám. Ez annyira messze van már, mint nem 25 évvel ezelőtt történt. Tehát Szovjetunió, NDK, Magyarország, Lengyelország, Csehszlovákia, Bulgária, Albánia, Koreai és Kuba, Nyaj-Vietnám. Igen, ezek nem vettek részt. Mondhatják, hogy ma is. Na de azt mondom önöknek, hogy nem volt hirtelenében szovjet kajakkerű, vízilabda, birkózás, súlyemelés, torna, jelenleg olimpián, vagy nem azt mondom, hogy nem volt bulgár súlyemelés, ami elég fokszosról bírói oldal, hogy kelet-német női úszás, hogy angolok, fokszosítva szintén, kiállítva, a kubai boxoló, boxnél. Egy kicsit mindjárt másképpen hangzik ugye a történet. Ez megint rendkívül jó, hogy látom, ezért mezőn, az ön kérdése rendkívül jó, jó, mint gondolná, ki vett részt. Volt olyan szocialista ország, három darab, aki részt vett. Sorolom őket. Ceausescu elvtárs Romániája. A jugoszlávok. Ők nevezték a mozéban téli olimpiát, ugye? És azt az urat, aki az első aranyérmét nyerte a harmadik országot, önök is láthatták neki, mert röpült egy fákjával, amit meggyújtotta, először vesz részt a szocialista Kína, Li Ming, aki Pekingben fákjagyújtó volt, nyerte a kínaiak első aranyérmét. Kína most innentől részt vesz az aranyérmét. Ez a három igen. Kérdezik, hogy hogy került a csizma az asztalra? Miért ez a három? Válaszolta, hogy rendkívül leszel hangzani. Ezek mindig ilyen furcsa, különböző országoknak számítottak a szocialistákon belül. Nagyon különböztek, tehát de Kína nem tartotta a földi paradicsomok közé akkor sem. Románia meg végig Ceausescu nevét. Miközben Ceausescu azt játszott, hogy befelé mindenkit elnyomott, kifele meg időnként kinyalta az amerikaiak senkit. És én vagyok a független. Ezt könnyű megtenni, hogyha ezért a három országban nem állomásozna a szovjet csapat. Ez volt az a három szocialista ország, ahol nem volt szovjet hadsereg. Szocialista országnak számítottak, de nem voltak megszámítottak. Mint mi. Nem voltak szóval egy lakhelyek. Egy kicsit változott ez itt, nem volt semmi. Ők tehát előttek. Olyan egyszerű lenne ezt így elmondani, de hát önök most már 20-21 évesek, nagyjából. Na hát lássák, akkor nagyjából egy időben vagyunk. Engedjék el, hogy fiasztalodjak egy kicsit, és akkor dicsérjek néhány. Én 22. akkor egy évvel volt vissza az egyetemből, itt a Makarakocsmában ittuk a különböző söröket, amikor bejelentették, hogy Magyarország nem lesz részt az olimpián. És úgy valahogy is nem hittük el. Nem hittük el, hogy kinyalhatjuk ennyire az oroszok segítségét. Azt hittük, hogy függetlenek fogunk lenni. Azt hittük, hogy olyan nincs, hogy mi nem tudjuk. Mihez? Mi milyen? Az én generációm kevés dolgot jegyzett, mert én nagyon szociális.
Magyarországon ellenszavazatlanul voltak az indítvány ellen. Magyar Olimpiai Bizottság Fiksző Titkárácsunk van. Az így gyűlölet és mit várják a mindenek. Van az a fajta karrierista, aki minden rendszerben kurva jól megtalálja a számítását. Amiközben a Magyar Olimpiai Bizottság leszavazta a részét az olimpiát. A Fiksző Titkárunk államgyöltséget elutazott és végignézte a Los Angeles-i olimpiát. Hogy aztán váratlanul a rendszerváltás már magára öltsön, hogy másfajta dolgok, várt az évek kocsira, mert a rendszerváltás egy esetlenítás. Nagy követségeket legkülönbözik minden, és mindig a Olimpiai Bizottság előtte maradt. De ez az ember, hát hogy mondjam, úgy lett jobb oldal, mint ha hallott. Jó? Tisztán szó. A szocikon kívül még a tetőkarrierista volt vele, de akit váratlan mozdulattal előnyére a szovjet, biztos így volt valami egyébként, úgy átsétálva a túloldal, és ott még örülnek is. Édes Vitvánnak sorban csinálni, azóta is volt egy építmény. Felülön vezetheti az Európa Parlamenti listát is, azt a szavazatot bolygottál, hogy fogom, nem úgy, mint már hogy életemben rászavazott, és hogy életes rásolt. Érted? Mit képzeled? Mondnak, ismerek embereket, akik tényleg ellenzékek voltak, akkor is, amikor még a félelmi jelenlőkapcsolók volt, és a Fidesz jeles tagjai közül jó néhány jelenlőkapcsolók a hatóságban. Ismerek olyanokat, akik valóban ellenzékek voltak, akkor is, amikor ezt nem tudom, hogy én nem voltam az, gyorsan hozzához. Nem is kicsit szeretek volna esetleg. De van egy csődő utófordulat, már aki utól a fölfelezi. Az én nemzedékemet nem szívesen alkalom az előbb mi vagyunk egyébősen a miniszterelnökről, akkor vannak is néhány úgy emlékszik minden. Ez olyan kellemetlen. Hát nem úgy volt az, hogy maga volt az, aki május 1-én fényesen volt az MSZNP és engem is itt a táblázat. Ez a kevesen fényes. Hihetetlen. Döbbenetes gyalogás. De itt nem volt vége a története. Személyesen Kádár János elvtárs úgy döntött, hogy ez a dolog ugye nem létezik. Ez a következő jelenet. Este 11 órától egy órás összefoglalókat adtak a Los Angeles-i olimpiáról a magyar televízióban, és többet nem. Slussz! Nem van tévé közvetítés. Nézzék meg a korabeli vízsportokat, olyan veszett a helyet nem hagytak az olimpián, viszonylag semleges tudósítások van. Mi nem vagyunk ott, nincs. Így mondod a rokalkot osztályt. Ebben a rokalkban csoportok mindig. Nyertek 81-et.
Mert egy korszerpontból, az egy ilyen lehetetlen kérdés. Mert ilyen valószínűleg dolgok voltak, hogy olyan emberek kerültek olimpiai bajnoki cím bőnyegére, akik hát na, különben nem. Hát ugye képzelem, hogy Gaia Kenóval Új-Zélandi 3-4 évet tudjon nyerni, ha ott van bárki a keleti tábor, és fölvászolom ezt a meredet, ezt nehéz leírni. Látták ezt a viselőt a meccset. De kurva élet, ilyen a világon. Igaz, hogy mondani, hogy Gaia azt a továbbban. De szerencsés kell hozzá, és igazából a Somos kollégának, aki innen ment a Bécsről, ismertem jól magyar szakos úr, Guszhitnik az Isten nem világjuk az előköntőkön. Ez a sokadik ilyen története, mondta a hitünket őszól. Meghorozáltuk. A hollandok a 11-es bárcában esett ki a kazinok ellen, a döntőbe jutásért a 98-as évén. Korrelában negyedik lett. Látták tavaly az EB-n, hogy mindent megverték a holland csapatot, hogy esnek ki a spanyolok ellen a döntőbe jutásért. Ez az mindenek a csúcsa volt, hogy a 93. évben kaptak gólt. Vén a legyen földtartalma sokokban, a jelző. De lehetőség kifogadás, hogy nekünk is. Tegnap így ültem, és idéztem, Tillára oldalon, jó az van, a polgári cél. Ez is megviselt. Kinyer a Barcelona, hogy a Manchester. A látható valóban a Manchester. Én mind a két megint látom, neked ez nem megjövő a Barcelona, és fölteszem, van akkor egy zöld, hogy így is tudjuk találni, hogy minden Barcelona körülbelül. Én nem látom, hogy így tudok a Barcelona, de valami szintén, nem látom a tárgyalat játékát ebben a fomban. Könnyen ebben megjövő le a meg fiatal kezdő bogó, edző bogósát, hogy nagyon velük a reális, alig van a energió. Idéket nem sajnálom, azt mondta, hogy a vége lesz, hogy évének visszafogom, hogy a helyi bizonyára kívánok, hogy lehet, hogy a csapat foglalkozni. Gazdag azt mondjuk, hogy ilyen kapcsolatban. A csinálni sajnálom, hogy Isten. Na, voltak ott ide. Tehát mondjuk egy fölbászol meg Új-Zélandi folyamos, az olimpia egyik őse, Új-Zélandi folyamos, aki három nagyot nyelvett, recepes mesen. Az olimpia másik őse egy Szabó Katalin nevű, erdélyi magyar kislány román színekben. Az meg négy aranyat nyert tornán. Hülyeltetett, hogy a Luis, de látszott, hogy a dopingból, így mutatták.
egy dolog nem sikerült neki, hogy egy korábbi óta mesélte, hogy pályafutáson égi borlászott Bobby Moon 8-9 másik világcsúcsára, vagy 68 a Mexikóba ugrott. Nem tudta megtölteni. Nem sikerült neki. Pedig borlászott. Van egy olyan ember, aki valami szeretne, is tett ki. Erre való vécik az. Szeretnék. Ilyen hősek voltak az olimpiának. A mi szereplésünk értelem szeretnék. Fájdalmas fejezet a olimpiát értéletében, hogy nem voltunk ott. Még fájdalmasabb fejezet, hogy azt kérdezték, hogy hány aranyérmünk lehetett volna. Hát olyan 7 darab biztos. Vannak olyan sportolók, akkor nem mehettek. Néhány év ezek közül, akiket az idő is eltörölt, alig tudják már, akik voltak. Akkor volt ötös a világbajnok Szombathelyi Tamás. Birkózásban a világbajnok Gáspár Tamás. Akkor tájt volt nagyon menő Sarosi Kis János kajakkerúban. Akkor tájt volt egy viszonylag jó összeállított vízilabda csapat. Nyerhetünk volna ilyeneket, de úgy döntöttek, nem ennyi. Ezek a sportolók, akik akkor nem mehettek, kaptak egy lehetőséget. Bármilyen lett az említett országos csapat, ami Szovjetunióból, Vietnám igazából, de csak ezek. Visszajelentek a Moszkvai jó akaratjából. Ugye mekkora a ezek a sportolók, talán megérték őket, a karrierjük legjobb pillanatában intézték el őket. Máig nem felejtettek el, és nem bocsátottak meg semmit sikvállal. Nekik sokkal kerülők formálnak. A magon belül létező ellenzékes sikvállal részben ezek az emberek, akik nem tudták. Hát ez ilyen. Na most akkor a következő döntés a mindenek ígérete csak jónak mellett. Javaslat. Ki kell tenni a téli olimpia felé. Téli olimpiáról nem tudtam beszélni, de meg fog jelenni egy könyv a Lauber Dezső sportcsarnokban, éppen Mati után. Egy Lucky Rudolf nevezett úr megjelentett egy könyvet a téli olimpiákat fogják találkozni. Lucky Rudolf a téli olimpiák történetes érnek, Lucky Rudolfnak jegyezték meg. Valaki végre megírogatta. Az illető nem sportember, csak gyűjtögető. Itt bejött az olimpia történeti vízbe az össze a kutatók éjszakáját, és elvitte az ajándékot felé. Próbáltam pedig nehéz kérdésre történni, de egy szólta vissza. Hát, hogy most összeszedtek könyvbe, Lucky Rudolf, annyira ma biztos, hogy benne van a téli olimpiai játékok című dolga. A szarajakból egy szempontból érdekes, illetve kettőből. Soha nem fogok megtalálni, azt kérdezik, hogy a legesleges legnagyobb olimpiai élmények mit, hát a nagy pocakos új érdekes, a legszélebb persze. Meg az ilyen vállalatlanul egy érdekes, egy énnek Miklós, meg ahogy a török vagy alatt áll a dolgon, de van egy nagyon nagy téli olimpiai élmény, amit ott megtekinthetnek, ha egyszer leülnek a YouTube elé, és beírnak a két nevet, és önöknek ki fogja dobni a YouTube. Minden idő leghíresebb, leglegendásabb rükkorcsőrkülőjének, jégtánc külkörnyeket. Ezt a két nevet írják a YouTube-ra, ahol ma szoktak még lenni így a interneten. Azt írják valami Thornhill, de van valakinek éppen mindent is. Nem senki kérdés, ugye? És aztán a mindenben, hogy Dean. Tehát Thornhill és Dean. A műsor neve, és ide van még hozzá azt, hogy Bolek, hogy jár a műsor. De Thornhill, Dean, Bolek. És
következett egy leírhatatlan, utánozhatatlan, tökéletes tánc két olyan embertől, akik láthatóan hogy egymásnak a reszkülését is a gondolatát is ismerték. Táncfogózgéval sem dolgozott. Lánok a filmában harmonikát, mozgás, ritmus, összehangolóság. És így három egyszer kapta minden, ami a gondolat. A közönség csönd. Miért akar kérdezni? Nincs benne egyesével. Egy darab. Most táncosokra megnéztem azt, hogy több balett nem látom. Lenyomták, hogy így nyomták meg a kapcsokat. Bum! Abban az időben minden elhittek. Meg még sokan. Mindmáig ezt adják minden idő legnagyobb műkocsa Gigamax produkciójának, és nem ott nélkül. Jó minőségű felvételben lehető az, hogy akár a Szarajevói szokott, hanem a Szarajevói küldjük, a Torgél Díj Bolero, megnézi fejhallgatóval, zenében, mindennel, hogyan kell valami profi összeve, csajokat is megajánlnak, így még jelen, a művezet egyébként végigben de valami elképesztő és nagyon-nagyon nagy meg csinálni. Ez egy hatalmas élmény. Azt mondta egy ismerősöm, aki rendkívül érzéketlen a fogalmazása keresékenyedik, hogy jó híján, hogy nehéz megmondani, mi a szép, de szép. De van egy valami nagyon szép, gyönyörű, egyszerűen nagyon szép. Vele kicsit túl idegen, de ránézésre azt fogja mondani, hogy nem rosszhoz. Az ugye helyén van. A másik történet, amelyről Szarajevó sajnálatosan elhíresül, senki nem tudta akkor, 1984-ben, hogy rá 7 évre kitör a délszláv háború, és Szarajevó tehetővé változik 93-94-re. Ugye Szarajevó volt Bosznia fővárosa. És hát ők az általában szercsegotok, román menték. Civilek együtt voltak. És a Szarajevói déli olimpiai stadion, a megnyitó stadion hűve, ahol emberek vannak tehát. Ezt akkor senki nem tudta, hogy 10 év múlva ez lesz ebből. Az olimpiai család, mert néha azt állok egy nagy szót, az olimpiai család dicsőségből legyen mondva, hogy mindmáig pénzekkel segítik az olimpiai helyszínek és az olimpiai bizottság Szarajevói megépítését. A 84-ben azt mondják, hogy Jugoszlávia elemeire bújik, és hogy egymás ugye a gyilkolni emberek a 20. század végén tőlem élve, mivel azért nem fejlődik, mert látom őket a horvát háború. És hallottuk, hogy az unnan előre nem jutott meg semmi. És mindenki. 7 évig nem jutott semmi. Akkor az ember látom volt, utána az én ember ellene szavaztunk valakinek, utána az én nem jó választott, hogy volna erre esetleg, szóval mindig valami nem jutott meg valami, ezért a látom, hogy egy zsáz. Itt nem lehet, hogy a végezni semmi. A lényeg az, hogy így járt a kedvenc Menadé-Vétiger, Bölcsönyben azt mondta, hogy az ember egyébként, ha nem tudnám, nem fejlődött. Óriási kukranáló nagy mondásokat. A kőpalma fejlődött, atomokat, adik. És azt mondja, hogy a civilizációs fejlődés és a kulturális fejlődés nincs egymással szintén, mondta, hogy nem jelen szintén. Tehát a civilizációs fejlődés az, hogy a kőpalmával atombomba lesz, a nyers húsból főtt hús, a kisebb terem, a nagyobb terem, a lassabb húsból gyorsabb hús, ez a civilizációs fejlődés. A kulturális fejlődés az, hogy nem akar megölni a másik. E tekintetben a hős ember és a legújabbkor embere, hát hogy mondjam, mert a civilizációsnak van a különbség, aki már többet megölni. Kőbordát egy ilyen rendszerből szemben. Atombombán a bármány, nem? Ez ilyen tréfás világ dolog, ennyit eljöttünk. De mondta, hogy ne vegyék ezt figyelembe, ez lehet, hogy csak cinizmus az én részem, de igazad a szó. Akkor egy jó vicce. Kommunista időből egy jó vicce. Kettő. Milyen egy volt a náluktól? Mi szerveztem egy kicsit a töri tanszékeket, mert a Polányi Imrének hívták, hatalmozni kell, mert a atyai jó barát volt. Első megmondás, hogy szól. Figyelj! Uram, csak így. Pici vég. Magas egy olyan ember képzelni, hogy ilyen nagyon kívül gondolt. Fél cigarra fel, beszélni a cigarra róla. Figyelj! Ivánt, Johnt, Franzolát és Joeyt, az angolt, a franciát, az oroszt és az amerikát, nem tudják a kanibát. Mondtuk, hogy ezt a viccet ismerjük. Ezt nem ismerjük. A lányok. Mondtuk hangosan. A kanibál főnök búcsúzó, azt nem tudjuk. Teljesen mondom, hogy kíváncsi. Mondod, ez ismeri? Nem is ismeri.
szép bélszín szervet, mint búcsút. Belőle lesz a leles. Na, hogy olyan van, hogy te van szó, amit szeretném. Utoljára még szeretnék megkeregetni, Chanel körülbe a gondot. Semmi volt. Te, Johnny, mondd az amerikai alap, nem is szeretnél. Utoljára szeretnénk még elénekelni, hősiesen az amerikai rendelőzni a hosszú indulóját. Mert férfi az férfi. Belőle lesz a kicsit. Te, Iván, mit szeretnél? Iván nagyon szeretné, mondja a szovjet, hogy a törzs legerősebb tagja, neki futásból rettenetesen nincs állapot. Terevel ült, nem érti ki. Biztos, hogy ezt kívánod, Iván? Hülye vagy? Iván ezt kívánod. Iván szovjet, Iván ezt szeretné. Iván belül. A törzs legerősebb tagja neki, és neki futásból úgy, hogy fejes tag. Oázis túlsó szélére. Iván fudál. Ne tolja magát. Szétrendje a tagabátot. Kalasnyikot még viszont. Nem észtörös. Nagyon kicsi sárhatlan valami. Minden érdek Iván. És azt a érdek, miért kellett magának ezért ilyen virtuózatos kicsi sárhatlan. Iván nem agresszív. Iván nem agresszív. Csak visszahozza a sétának. Van benne a gép, és hogy működik. Találom a másik viccel, szintén nem a magad, az a baloldalének a barátságáról szól. Kanibálok, összeszedik ugyanezt a légyes. Az utók olyat mondani, akkor megúszálhat a lakon, ami nekem nincs. Hát nézd, hogy mondja a angol, nemrégben fejlesztette ki a Rolls-Royce-nál egy olyan speciális, exkluzív, famulkolatos, csodálatos, extra autót, ami neked nincs. Amikor kicsit az autót, minden mondja a kanibál. Erre van a dolgára, hogy nem mondja. Jön a másik. Mondja, na emberek, te vagy francia, mit szeretnél? Hát azt szeretném mondani, hogy nálunk Párizsban, a Champs-Élysées környékén vannak egészen extra luxus csapatok. Nekem jobb nincs jó. Azt a hármat tegyétek elé, válogasson belőle, hogy ezt. Beszéltem, na akkor mennyi idéztél? Na és akkor te vagy, fiam, Iván, te mit szeretnél? Na, főnök, van nálad a kommunista párt? Jaj, nagy fehér barát, hogy miről beszélsz? Nincs. És főnök, olyan sincs, hogy egy ilyen rendes kommunista párt, de legalább az ifjúsági tagozatai vannak, akikről nőjenek ilyen kis szponszonnal, nem tudom, nincs. Ki készít ezt nagy fehér barát, hogy mit igen beszél, nincs. Szakszervezet, ami a párt akaratát hajtja végre, és nem ad embereké, Olyan sincsen. Hát főnök, most már valami csodát mondtam, nem mentem a társadalmat, és könnyűgő rajta nem tudok ilyeneket mondani. De Kodibár, az előbb hozzá a kérdését nem végül. Hallgatom. A nálatok se pár, se kész, se szakszervezet, hogy miért eszedek el most. Most a találó ilyenekkel nagyon szintre tudod mesélni, hogy milyen világosát tett a dolgot, hogy bejött korábban, és egy kedves, hogy így kezdte, hogy ma a fajgyűlöletről lesz, hogy mondjuk kutyára érdekel, a feketékéről. Elmesélte azokat a polgárnyi mozgalmat, amik durva erőszakkal a feketék javára szerették, ahol áthallgatott ő Amerikára. Nem a békésen, meg nem a kutyusztán, hanem a másik oldalára. Egyébként szép, mindenek a másik oldalra, mint a lelkesen. Vagyunk még néhány tanítványai, de szerintem értünk. Ők szokott mindig mondani, saját személynek hitte. Azt írta az újságban is, saját személynek hitte. Kérdezze már vissza. Biztos, hogy a kápán nem biztos. Na, legfontosabb mondod, legyünk a saját magunk, nem muszáj elég minden. Ha hajlamos, ja, ránézett minden. Ölök is. Na, 88. Ez az a helyzet. 88, ez egy furcsa történet. 88-ban ugyanis Szöul gyilkolja a fővárosra rendezte a Olimpiát. És a Szöul Olimpia párja a következő téli játékok egy kanadai város C-vel és Y-val Calgary, Calgary. Calgary.
mindenki állat hülyét, hogy ezt minden. Indoklásra következő. Közismertem kettő dolog, amire jól. Az 50-es évek óta, a korai háború óta létezik egy kommunista Észak-Korea, a atomvonalas éhezés, és az időkben létezett egy olyan Dél-Korea, ami hát amerikai pénzekből föntartva, hát egy csúnya van. Emberi jogokra körülbelül annyi közösség volt Dél-Koreához, mint annak abban. Az országnak körülbelül 50 országban a világban nem volt diplomáciai kapcsolat. Ezzel nem volt a szabadon képesek. Miért ez? Mert látványos gazdasági fejlődésük van, persze, hogy tudják, Dégó, Szabszony, minden amit akarnak, hogy akkor is hát is miért? Ez valami hihetetlen valóságra tűnt. Minden idők egyik legszebb és legjobb. Van úgy, hogy belépve azok a tűnőködésnek van pozitív oldalai. Azt történt, hogy úgy gondolták, hogy ők vagyok, hogy akkor ideje szaló képesek lennek. És nem azt csinálták, hogy a kínaiak nem fordították. 7 év befordulása alatt. Dél-Korea fölszámolta a saját katonai diktatúráját. Jegyeztek ezt fontos. Végre véghez a maga rendszerre alátását. Lehetett megint vártó. Lehetett megint szólásszabadság. Rendes választások írtak ki. Végbe ment egy teljes rendszerváltás, fölszámolták a katonai diktatúrát. Rendezették az emberi jogokat. Rendes választások írtak ki, és fölvették a kapcsolatot azzal az 50 országgal, akik addig nekik nem tűz. Az az ország normális, polgári országra varázsolta magát 7 évre. Mi van egy hát alatt? Jó az a katonák. Azaz politikailag sokkal kellemesebb és kultúrálokat kell csinálni a politikai Dél-Koreából. Valószínűleg Pekingnek is azért adtam oda, hogy egy hátha a kínai kommunistát is van azon. De a Dél-Koreai katonai diktatúra egy úgy. Más kérdés, hogy a megnyitott a államfő, olyan valaki volt, hogy akkor már civil ruhát viselt egy egyéb korában, kevésbé konfliktált a támogatókat. Tetszik. Az innen pedigen meg szőgul a legszegyobb. Egyszer azért már mindenki, kivéve Kubát, Fidel Castro azt mondta, hogy már egy kubai lábányban teszik ott a Dél-Koreába, de most összeállt az olimpiai csapat. Elég 9600 sportoló, a világ 140 országban. 9600. Míg a vége lett az olimpiának, ekkora szalag színet a Dél-Koreát, mint szocialista sportsajtóban, hogy a világ szívébe zárt a szőlőt. A rendezés mondta például, emlékeznek a hozzámokra? 32, 52, 64, 88, 2000. 32 Los Angeles, 52 Helsinki, 64 Tokió, 88 Szőlő, 2000 Sydney, az öt legjobban szervezett és rendezett olimpia. Ezek között egyébként ez. Olyan mintarendezést tudták a országot. Udvariasak, aranyosak, barátságosak, kedvesek, fölkészültek, rendezőgárdok, színesítványok, előzítótávon, átlék minden. Tehát hírközlés, közlekedés, minden helyen. Minden klapot üdött és még kedvesek is tudnak. Telejöntették világból szörnyűt. Nem a korusokat vitték el, mert szétetették a város. Eltakarították a kártyukat, valamivel mondom a szélre, építették a szőtjüknek, és nem emeltek minden. Nem csak a házat kellett végül. Tüneményesek voltak. Az más kérdés, hogy ordítva buzdítottak minden Dél-Koreát, és 13-ban egyébként jártak az olimpián, és onnantól az embernek a történet. Nagyon jó történet volt. Ősszel volt ráadásul. Októberben, tehát nem vagyok próbálnak, úgy most látom, hogy hirdben egy október 2-től volt a fogunk. Egészen nem is. Mi a legjobb? Kemek. Nem is szám. Ezért egy vadállal, majd utána néztem, hogy ezzel egy éjszakával kívül. Én mindig fölfújt.
hatalmas, kopasz, vérbeforgó személyével. Úgy nézett, mint egy csapat. Na, milyen ember nincs is. Hogy nézett? Megindult és Darwin keres felémat. Aztán belenézett egy kamerába, hogy diamanti földött, mire azt mondták, hogy azt mondja, hogy egyébként is az olimpia. Az olimpia másik hőse egy karcsú, kecses, szép és nedves hölgy volt. Florence Joyner, most már mindjárt, hogy nincs, nem tudom, hogy a Florence Joyner, mindig jöttem. Hol? Gondolj. Hát, így is talán. Eljutott a dolgokra, beizárjál előre. Mi már nem utolsó.